Amikor megismertem, nagyon szimpatikus volt nekem. Annyira vágyakozom. Miután? Egy kis szórakozás után folyton dolgozom. És milyen szórakozás? Ez is szórakozás. Akkor... Egész nap a csapattal lógok, és ez egy idő után unalmassá válik. Kivel akarsz megismerkedni? Kivel akarok megismerkedni? Ki vegyen le a lábadról? Azt hiszem, már mindenkivel voltam. Csak egy embert mondj. Aki le tudna venni a lábamról. Aha. Aki megmozgatna valamit benned. Az a srác, aki Pedro Almodóvar filmjében szerepelt, Antonio Banderas. Őt ismerem. Antonio Banderas egy spanyol színész, akiért már 2 éve epekedek. Minden Pedro Almodóvar filmben szerepelt, amiket imádok, és mindegyiket láttam, amiben Antonio szerepelt. Egyike azon kevés színészeknek, filmcsillagoknak, akivel nagyon szerettem volna találkozni. Hamarosan Madridba megyünk, ahol kiderült, hogy Pedro egy hatalmas partit rendez a tiszteletemre, és természetesen Antonio is eljön. Most itt vagyok, és ezért a partiért izgulok, amire elmegyek. El kell rendeznem a gondolataimat. Szeretném, ha Antonio halálosan belém szeretne. Csak van egy kis bökkenő, amit nem vettem számításba. A felesége. Hola! Kérnek? Régóta szerettem volna vele találkozni. Most, hogy összejött, kiderül, hogy nős. Az vagyok. Ez is az élet egyik kibaszása velem. Ne aggódj, csak vicceltem. Madonna? Mi van? Ő az egyik spanyol sztárunk. Színész, énekes, táncos. Hello! Örvendek a találkozásnak. Nős vagy? Nem. Nős vagy? Nem vagyok az. Viszlát, viszlát! Rendben. Akkor ez a te hely. Hé, el a kezekkel, átadom a fiú! Mi a baj, bébi? A mosdóba kell mennem, hogy kiöntsem a bánatom. Kislány, mindjárt elhányod magad. Niki, esküszöm, a WC csészébe csinálom. Addig ne kezd bele, amíg haza nem érsz, rendben? Mondtam is Pedrónak, micsoda katasztrófa, hiszen nős. Erre ő... Spanyolországban ez nem számít. Itt megszerezhetsz Remek, akár bárkit. csak Olaszországban. Még jó, hogy nem itt élek. Iszonyú féltékeny lennék. És hogy néz ki a pasi, jó? Aki melletted ül? Valami nem stimmel vele. Lehet, hogy túl kicsi a farka, vagy ilyesmi. Remélem van valami gond vele. Senki nem lehet ennyire tökéletes. Csajok, visszamegyek, csak azt nem tudom, kivel flörtöljek. Kivel? A pasival, aki mellettünk ül. Kivel? Az a kis hülye. Az én 2 jó pasim. Mindkettőjüket beperelem, tűnés! Majd mondd el, mi a véleményed a koncertről. Holnap hív fel. Rendben. Oké, ne aggódj. Felhívlak. Jó? Na, szia, viszlát. Szia! Szia. Mondanom sem kell, hogy soha többé nem láttam, vagy hallottam Antóniót. Végül is nem is olyan jó színész. Érkezett üzenetem? Nincs üzenet.